Szia! Kriszti vagyok, és elérkeztünk a második videóhoz, ahol is fermentált gyümölcslevet fogunk készíteni, nevezhetnénk akár egészséges jegestéának, csinálhatunk belőle bólét, akár alkoholmenteset, akár alkoholosat. Ő alapvetően alkoholmentes lesz, és a gyerekek is nyugodtan fogyaszthatják. Én most ebben az esetben kopaszbarackból fogom készíteni, és elmondok minden fontos dolgot hozzá. A legfontosabb, hogy szeressük ezt csinálni. Egyrészt már nagyon olcsó, olcsón tudunk isteni finom, nagy mennyiségbe készíteni egészséges gyümölcsitalt, ami ha nem is nagyon magas százalékban, de pro- és prebiotikumot tartalmaz, hiszen gyors érlelésű a dolog, nem hagyjuk hetekig, akár hónapokig, vagy csak akár egy hétig is, mint ahogy a kovászos uborkával jó esetben, bár ebben a melegben hamarabb elkészül, de hűtőbe szépen lehet tovább érlelni, ha megnyitottuk, de ezt az előző videóban elmondtam. Egyébként a gyümölcslére is igaz, hogyha felbontottuk, akkor és szeretnénk egyrészt, hogy 2-3 napig elég legyen, mert mondjuk nagyobb mennyiséget csináltunk, akkor a hűtőbe tudjuk eltárolni. A folyamat itt is igaz, hogy tovább folytatódik, de lelassul a hűtőbe. Ami történt, hogy beleraktam egy barackot az üvegbe, és ebből a kanállal, ebből a teás kanállal beraktam egy púpos és egy csapott kanállal, és amikor édesek a gyümölcsök, akkor kevesebb cukrot érdemes belerakni, amúgy 1 literhez 3 evőkanál a protokoll, de én azt mondom, hogy sokkal-sokkal kevesebbel is beindul, most már nagyon sok éve fermentálok, és hogyha a gyümölcsnek eleve cukortartalma van, gyümölcs cukortartalma, akkor mindenképpen használjunk kevesebbet. Egyébként fel fogják használni a gyümölcsön, mindenféle baci van, ezek jó bacik, és ezek a bacik a cukortól fognak jól lakni, felhasználják a cukrot, ez abszolút egy savanyú végeredmény, gyümölcsös, savanyú végeredményt fogunk kapni. Mivel, hogy lehet csinálni kevesebb gyümölccsel, akkor tényleg ezt tisztán isszuk, és mármint úgy tisztán, nem rakunk hozzá plusz vizet, de hogyha mondjuk több gyümölcsöt raknánk hozzá, most egyébként majd fogok mutatni olyat, amiben több van, ebben most kevesebbet rakok, akkor gyakorlatilag ez így egészen hamar beindul ebbe most június van, vagyis július, bocsánat, nálam az idő össze-vissza kavarodik, szóval július van, 5 fok, a lakásban is elég magas a hőmérséklet, úgyhogy hamar beindul. Ez azt jelenti, hogy reggel összerakjuk, és pár óra múlva már elkezdjük látni a buborékokat, amivel gyorsíthatjuk, amivel ez a sokak számára nem túl szép banán látható, és itt van, az, hogy ez a banánból egy egész kicsi darabot, ha belerakunk, akkor annak olyan magas a cukortartalma, hogy egészen felgyorsítja a folyamatot, ha ezt szeretnénk egyáltalán. Ez mindenre igaz, tehát ha savanyúságot csinálunk, és belerakunk édes körtét vagy banánt, az is felgyorsítja a folyamatot, és nem lehet majd érezni, a mennyiség függő, a körtét azért ki lehet érezni, amikor csalamádét csinálunk. És ez egyébként nagyon finom benne. Tehát az fog történni, hogy itt fel fogjuk tölteni 3/4 vízzel, ezt szépen le fogjuk zárni. Nagyon fontos, hogy a víz az vagy szűrt víz, vagy ásványvíz legyen, vagy fordított ozmózisos, tehát tisztított víz, mert a klórt azt nem szereti a folyamat. Úgyhogy vagy azt tudjuk megcsinálni, hogy a csapvizet felforraljuk és visszahűtjük. Úgyhogy igazából ez így 3/4 feltöltjük, lezárjuk, nem napra, szobahőmérsékleten, egy pulton amúgy is olyan gyönyörű kirakjuk, és akkor egy nagyon hamar egy ilyen, hogyha rakunk bele piros gyümölcsöt, vagy én ebbe a verzióba ezt tegnap készítettem, raktam egy kis hibiszkuszos teát, tehát azt most azért mondom el, hogy a variációk tárháza tényleg a kreativitásunkon múlik, hogy mit rakunk bele, és ezt tegnap este raktam össze, ma reggelre ő már készen van, és ami még a csúcs szuper, hogy ezt még egyszer be lehet ugyanígy indítani, fillérekből csinálunk, isteni finom, egészséges, a család egész összes apraja nagyja imádni fogja, legalábbis én még nem nagyon hallottam olyanról, aki ne szeretné.
Amit azután csinálunk, hogy ez így elkészült, ugye kinyitjuk, ő egy picit sziszenni fog, hiszen így néz ki, mutatom, megpróbálom. Így néz ki. Nem tudtam jobban, mert ugye kiborul. Hallottam, hogy sziszen, és gyakorlatilag ezt leszűrjük, és mindjárt meg is fogom mutatni, hogy tudjuk jegesteaként tálalni. Tehát mutatom is a két dolgot, amit még szeretnék hozzátenni. Hát nem nagyon tudok elmenni amellett, hogy találtam egy kis málnát a hűtőbe, a mélyhűtőbe a jég mellett, úgyhogy tettem ebbe a barackok mellé egy kis málnát. Most még rakunk bele egy kis citromfüvet, és beletettem ugye a vizet 3/4-ig, és akkor így fog gyakorlatilag elkészülni. Mutatom, gyönyörű, szép, és egyébként a folyamat végig nagyon szép, úgyhogy nagyon jó szívvel ajánlom. És hát akkor tulajdonképpen mutatom, hogy ez egy ilyen jeges tea lett, amiben raktam áfonyát, barackot, jeget, és természetesen egy kis citromfüvet. És hogy kinek mennyire lesz kedve ezzel bíbelődni, mert ez egy kreatív folyamat, gyönyörű, fantasztikus, örömteli, de hogy nem minden karakter képes erre, és vagy szívesen teszi meg, viszont fogyasztani lehet, hogy fogyasztja szívesen, ha már ott van, akkor megissza, megeszi, mert ő neki teljesen mindegy, és ő úgy van ebben jól, hogy amit elé raknak, az mindegy, hogy milyen szép, vagy hogy van tálalva, csak elég sok legyen és finom, tehát hogy különbözőek vagyunk, nincs jó vagy rossz karakter, hanem mindig a gyári beállítás, tehát amikor megszülettünk, amit akkor betöltöttünk, nagyon fontos ahhoz visszaállítanunk magunkat, mert ugye ahogy jönnek az évek, gyakorlatilag a szülői mintákkal, minden mással ez befolyásolódik. De lényeg az, hogy most erről van szó, és hogy kinek mennyire esik jól, ízlik, illetve mennyire van szüksége a pre- és a probiotikumokra, tehát a fermentált isteni gyümölcslevekre. Tényleg gyönyörű, bár szépre az éttermekbe is meg tudják csinálni, de hogy mennyivel több szeretettel készül, és hogy mennyivel egészségesebb, azt csak akkor tudod meg, ha kipróbálod. Hát sok sikert hozzá, és hogyha elkészítetted, és van kedved, akkor akár kép, akár írás formájába küld el nekem. Csodás napot kívánok, Kriszti voltam, az életfűszeres, és jövök a következő videóval. Szia!